vendégeink, szeretettel köszöntünk mindenkit a Belvárosi Rajzkör haladó csoportjának legújabb kiállításán. Ez a kiállítás most Olasz Attila festőművész, a Forma Eredete című kiállítása, és Attila még azért különleges, mert ő Feri bácsinak az a tanítványa, aki legrégebb óta jár a haladó csoportba, és a kiállításunkat egy nagyon szép zenével fogjuk nyitni. Kocsis Márton, gitárművész, Guido Santorsola prelüdjével nyitjuk.
Nagyon szerettem volna írásos segítség nélkül tolmácsolni a szavaimat, de biztosan sokan tudják itt, sejtik közül, önök közül néhányan, hogy a kicsit szorongó típusú emberek elméje fontos helyzetekben, pillanatokban hajlamos bezárulni. Én magam is ilyen vagyok, és nem szeretném, hogyha azok a gondolatok és érzések, amelyek Attila képeihez fűznek, rejtve maradnának. Úgyhogy inkább felolvasom. Egy olyan világban, amely kedveli a fekete vagy fehér megoldásokat, a vagy ilyen, vagy olyan helyzeteket, netán helyzeteket teremtő embereket, mindig üdítő számomra egy olyan ember jelenléte, akit inkább és leginkább az is jellemez. Biztos mindenkinek ismerős az az érzés, amikor egy könnyen értelmezhető ember közelségében lehet, mert nem kell kételkedni magunkban, a helyzetben, nem kényszerít önreflexióban, egyszerű, kényelmes és sima. Ám a világ nem ilyen, ahogy számomra Attila sem. Ő nem csak látszólag derűs figura, véleményem szerint valóban az. Ám alkotóként olyan mélységekbe kényszeríti a lelkét, ahová nem sokan vágyakozunk. Kétkedő, helyenként világvégét jósol, megérinti a háború közelsége, a vívódó lélek kínjai. Engem mindig arra ösztönöz, hogy merjek olyan utakra indulni magamban, ahová nem feltétlenül indulnék el önszántamból. Attila hol egy város történelmének misztikumán sűríti egybe képein, miként a víz és az építészet találkozása és visszatérő inspirációja. Foglalkoztatja a létezés ellentmondásainak témája, a megnyugodni váró lélek küzdelme, a kiútkeresés, az emberiség előtt álló kihívások, a zuhanás és emelkedés zakladottsága. Bár a sötét tónus, a küzdelem, a drámai hangsúlyok mindig ott munkálnak képein, legtöbbször, gyakran felcsillan a remény, a szépség, a fény, hogy ne hagyja semmibe süllyedni, sem figuráit, sem közönségét. Miként egy korábbi beszélgetésünkben megfogalmazta, önmagán átszűrve, átengedve képpé változnak különleges élményei. Számára ez a feldolgozás magasztos művészi útja, és ha már művészi út. Mostani kiállítása, annak címválasztása, vagy hogy az egyik kép az Örök harcos című, belső indítatású, saját mondani valójáért folytatott harcára utal, amelyek ideális esetben elérik és megtalálják közönségüket. Attila mindig kegyelmes, kultúrakedvelő közönségéhez. Gondosan formált címekkel segít, gondolatokkal támogat, kisegít bennünket az értelmezés szorongató sűrűjéből. Apai öröksége nyomán erős benne az igény a gondosan formált mondatokra, a bennünk munkáló gondolatok érzetletes leírása iránt. Tudja, milyen felemelő érzés ráhangolódni egy-egy kifejező címre, belehelyezkedni, érezni, követni, amit felszínre hoz önmagunkból, hogy mi az, amit titokzatos színben, formában megszületik a képeken, így reflektálva, asszociálva egy témára. A majdnem 2 tucatnyi alkotást bemutató a Forma eredete kiállításon van minden. Felvillannak lírai, idilli, máskor különösen drámai pillanatok, a sötétség és a fény, tőle megszokott játéka, mélység és magasság, emelkedés és süllyedés. Egymás felé tekintő, valóságos portré, köztük egy sejtelmes, szinte alaptalan figurával. De vannak itt szabad asszociációra lehetőséget adó, olykor konkrétummal viaskodó, elvont figurák. És egy kis személyes vonatkozás. A pszichoterápia és a relaxációs gyakorlatok egyik általam is igen kedvelt eleme a vizualizáció. Amihez állítólag semmi más nem kell, mint fantázia, szerintem kell azért hozzá némi segítség és bátorság is. Ez a módszer egyesíti a képzelet és a pozitív gondolkodás erejét, számos előnye van a fejlődésünk szempontjából, csökkenti például a stresszt, motiváltá tesz, kreatívvá és inspirál,
és sokszor megnyugvást hoz. És azt szeretném javasolni, hogy a megnyitó után járjanak be egy képzeletbeli utat Attila képei előtt állva, gondosan adott címei dományos segítségével. Merüljenek el az egymásba kapaszkodó színek és formák bűvöletében, vállalják bátran akár a drámai gondolatokat is, megkeresve az alkotásokon és önmagukban is a kiutat, a megoldást jelentő fényeket. Keressék meg saját, a világra adott válaszaikat, saját üzenetüket. Attila segít ebben.